Használati útmutató a Commodore Andorra 2 masszázsfotelhez. A masszázsfotel hátoldalán található a főkapcsoló gomb és a tápcsatlakozó. Ha a fotelt hosszabb ideig nem kívánja használni, ajánlatos kikapcsolni vagy teljesen áramtalanítani. A fotel bekapcsolása a távirányító közepén található piros gomb megnyomásával történik. Ezután a fotel automatikusan hátradől, majd elindul az intelligens testhelyzet beolvasás. A beolvasás körülbelül 40 másodpercig tart, és hangjelzés kíséri. A beolvasás befejezése után elindulhat a masszázsprogram. A távirányító képernyőjén megjelenik egy ikon. Ez azt jelzi, hogy a fotel elérhető Bluetooth-on keresztül. Az Auto gomb megnyomásával elérhető a 8 önműködő masszázsprogram egyike. A távirányító kijelzőjén megjelenik a kiválasztott masszázsprogram száma és a masszázs folyamat kezdetétől eltelt idő. A masszázs hatékonyságának növelése és a fokozott kényelem érdekében megnyomhatjuk a Zero Gravity gombot, és kiválaszthatjuk a 3 súlytalanság üzemmód egyikét. A fotel pozíciójának beállításához ezt a 2 gombot használhatjuk, amelyekkel hátra vagy előre dönthetjük az ülő részt. A Method gomb megnyomásával választhatunk az 5 speciális masszázstechnika közül. Gyúrás, ütögetés, szinkron, shiatsu és kopogtatás. A Part gomb megnyomásával kiválaszthatjuk a masszázs területet. Választhatunk rögzített ponton történő masszást, részleges masszást a felső vagy alsó hát szakaszára, vagy teljes hátmasszást, ami minden felületet érint. A masszázstechnika és a célterület tetszőlegesen kombinálható. A Heat gombbal bekapcsolható a melegítés a hát és deréktájon. Ezzel a gombbal 3 szintre állítható a melegítés erősségi fokozata. Az Air gombbal szabályozható a légpárnák nyomása. A légpárnák szorító erőssége 3 szinten állítható. A Speed gombbal növelhető a masszázs folyamat sebessége. 3 sebességfokozat áll rendelkezésre. A Roller gomb a talpgörgőket szabályozza, amelyek a reflexológiai masszást végzik. 3 fokozat választható, illetve teljesen kikapcsolható a talpgörgők működése. A teljes leállításhoz és a fotel alaphelyzetbe való visszaállításához nyomja meg a be-kikapcsoló gombot. Kérjük, várja meg, amíg a fotel visszatér alaphelyzetbe, mielőtt kiszállna belőle. A fotelt úgy programoztuk, hogy a beállított masszázsidő lejárta után hátradöntött helyzetben maradjon, így továbbra is kényelmesen pihenhet benne, ameddig csak szeretne. Az alaphelyzetbe való visszaállításhoz be kell kapcsolnia, majd ki kell kapcsolnia a fotelt a főkapcsoló segítségével.